13. Dutra találkozót ünnepeljük, tartjuk itt Kiskörösön, illetve tartja a Kiskörösi Dutra baráti kör, nyugodtan mondhatjuk, az ország legnagyobb Dutra találkozója. Ez az a traktorcsalád, az a gépészet, amelyet magyar mérnökök rendkívül tudatosan és rendkívül egyszerű eszközökkel fejlesztettek ki az 50-es években, hogy semmilyen szerelhetőség vagy egyéb működtetési probléma ne legyen. Ez a magyar szellemi termék akkori csúcsát jelentette. Ez igazzá vált, hiszen 50-60 éves gépeket is látunk, hogy még mindig működnek és még dolgoznak vele. Óriási köszönet Kiskörösnek, és óriási köszönet a Kiskörösi Dutra baráti körnek, hogy évről évre megrendezik ezt a legnagyobb ünnepélyt, fesztivált. Azt kérem önöktől is, hogy legyenek szívesek egy igazi hungarikumot a szívükbe zárni. Én képviselőként erre törekszem, hogy a Hungarikum Bizottság is befogadja a hungarikumok tárházába. Erre nagy esélyünk van. Egy év múlva, amikor újra szervezi a baráti kör ezt a Dutra találkozót, már beszeretnénk jelenteni, hogy hungarikumok közé felvették a Dutrát is, mint a különleges mérnöki teljesítmény csúcsát.